Sziasztok, drága Lilisulisok! Ma van anyák napja, és egy anyák napi mesét hoztam nektek, ami egy mesebeli kisfiúról, Jancsikáról szól. Kezdhetem, Dorka? Volt egyszer egy mesebeli kisfiú, Jancsikának hívták őt is, mint a legtöbb mesebeli kisfiút. Jó kisfiú volt, meg rossz kisfiú, csöndes is volt, lármás is volt, akárcsak az igazi kisfiúk. Ennek a mesebeli Jancsikának volt egy üveggolyója, de nem ám olyan üveggolyó, amilyen a te zsebedben van, meg néha az enyémben is. Jancsika üveggolyója igazi varázsgolyó volt. Ha jól a tenyerébe szorította, s közben elmondta a varázsigét, hip-hop az legyek, ami akarok. Mesebeli Jancsika nyomban átváltozott valamivé, amihez éppen kedve volt. Hol cinke képében röbdösött, hol mint vidám mókus ugrált a legmagasabb fák ágain, aztán beállt nyuszinak, őzikének, gyíknak, halacskának, amihez éppen kedve volt. Egy szép napon meg addig-addig szorongatta az üveggolyót, míg medvebocsá változott. Mesebeli Jancsika most, mint medvebocs, ballagott a szamócás erdőben. Összetalálkozott az erdő leges, legöregebb medvéjével, s illedelmesen köszönt neki. Jó reggelt, legöregebb medve, nem vagyok ám bocs, egy percig se hidd, én vagyok a mesebeli Jancsika. Brum! Hallottam már rólad, te gyerek. Sok kalandodat emlegetik az erdő apraja nagyjai. Igazán? Ez nagyon kedves az erdő apraja nagyjától, és mondd csak, legöregebb medve, arról is hallottál, hogy hétfőn cinke voltam, ide-oda szálltam, felhők mögött, csillagok közt jártam, de aztán megtámadott a gonosz sas. És hogyan menekültél meg a gonosz sastól? Hová bújtál előle? Nem bújtam én sehova, visszarepültem az én mesebeli anyukám mesebeli házacskájába, a házacska ablakán kopogtam, kinyílt az ablak, és én megint mesebeli Jancsika voltam, akit nem bánthatott a gonosz sas, mert vigyáz rá az anyukája. Brum, mondta a legöregebb medve, jó annak, akinek anyukája van, és mikor halacska voltál, és a vizek mélyén jártál, mesélj csak erről. Mikor halacska voltam, és a vizek mélyén jártam, a folyóban aranyhomokot, a tengerben drága gyöngyös kagylót láttam, és egyszer hálóba akadtam, de nem ijedtem ám meg. A halászok hangosan dicsekedtek, hogy milyen szép halacska van a hálójukban. Ezt meghallotta az én anyukám, odaszaladt, és az erős kezével széttépte a hálót, sírt is, nevetett is, és azt mondta, csak hogy ismét nálam vagy, mesebeli Jancsika. Brum, mondta a legöregebb medve. Jó annak, akinek anyukája van. Jó bizony, mondta a medvebocs, azaz, hogy mesebeli Jancsika. Nekem a legjobb a világon, mert szállhatok a felhők között, hogy megszámoljam a csillagokat, lemerülhetek a mély vizekbe, hogy gyöngyöt halásszak, elmehetek akár a világ másik végébe is, mert nem félek, mert a mesebeli házacska ablakából mindig engem figyel az anyukám. Mindig tudja, hol vagyok, mindig tudja, hogyan segítsen, ha bajban vagyok, és mindig megcsókol, ha hazamegyek a világ másik végéből. Brum, mondta az erdő leges, legöregebb medvéje. Jó, ha egy kisfiúnak varázsgolyója van, de a legis legjobb mégiscsak az, hogy anyukája van. Köszönöm szépen, puszi. Boldog anyák napját minden anyukának. Sziasztok!